Tovább bővíteni magyarországi érdekeltségét az orosz Veditur Group utazásszervező iroda. Irina Vladimirovna Fegyina vezérigazgató kiemelte, az elmúlt időszakban megnőtt az orosz turisták érdeklődése Magyarország iránt, ezért szeretnék elősegíteni és felgyorsítani a két ország közti kapcsolatokat. A cégvezető legutóbb a zalacsányi Battyányi kastélyba látogatott el. Az orosz Veditur Group utazásszervező irodának Oroszország számos városa mellett Kijevben, Prágában, Pozsonyban és Bécsben is van kirendeltsége. A társaság az említett államokon túl több nyugati országban, így például Olaszországban, Franciaországban és Portugáliában is Oroszország hivatalos képviselője. Magyarországon tavaly Hévízen jelentek meg először. Irina Vladimirovna Fegyina, a cég vezérigazgatója azt mondja, az elmúlt időszakban megnőtt az orosz turisták érdeklődése Magyarország iránt, ezért szeretnék elősegíteni és felgyorsítani a két ország közti kapcsolatokat. Egyre élénkebb az oroszok érdeklődése a termálturizmus iránt. A felmérések szerint legalább 30%-kal többen keresik a gyógyturizmus lehetőségeit. A Magyarországra érkező vendégek körében elsősorban Nyugat-Magyarország, Hévíz, Zalakaros, Zalacsány, esetleg Bükkfürdő a legkedveltebb helyek. A vezérigazgatónő legutóbb Zalacsányban, a Battyány kastélyban járt. A zalacsányi kastély magában foglal egy sor olyan lehetőséget, amelyet más nem, így a termálturizmust, a történelmet, a patinát, a szépséget. Úgy gondolom, ez az orosz turistákat nagyon fogja érdekelni. Én mindent megteszek majd annak érdekében, hogy ezt az együttműködést megerősítsük és előmozdítsuk a magyar féllel. A cégvezető a gazdasági és politikai kapcsolatokat is keresi hazánkban. Ezért a nap folyamán Lezsák Sándorral, az országgyűlés alelnökével, valamint Szijjártó Péter külügyi és külgazdasági államtitkárral is tárgyalt az együttműködésről.